Sziasztok! Egy kedves ügyfélnél jártam, ahol az volt a probléma, hogy nem működött a csengő. Átvizsgáltam a lakást, bár a csengőt nem találtam, a nyomógomb működött, viszont sajnos bontás nélkül a vezetékezését nem tudtam beazonosítani. Mivel viszonylag egy frissen festett lakásról van szó, egy kb. 10 000 forintos csengő miatt nem akartam jelentős bontási és javítási munkálatokat, ami akár 100 000 forint is lehet. Ezért azt a megoldást választottam, hogy egy rádiós csengő elektronikáját beépítem a már meglévő nyomógomb mögé, és innentől kezdve ez fogja vezérelni a vezeték nélküli rendszert. Az adóról eltávolítom a burkolatot, mivel nem cél a ház megőrzése, itt nem finomkodom vele. Kiveszem belőle a komplett elektronikát, hiszen számunkra ez a lényeg. Multiméterrel kimérem, hogy a gomb megnyomásakor melyik két láb záródik össze. Ez egy nagyon fontos lépés, mert ezt a két pontot kell majd rákötni a meglévő csengőkapcsolóra, hogy az zárja az áramkört. A kapcsolt lábakra forrasztok egy-egy vezetéket, ezek kerülnek majd bekötésre a csengő nyomógombjába. Mivel az egész egységet egy 60 mm-es szerelvénydobozba kell beépítenem, az eredeti elemtartót levágom a panelről, és a helyére vezetékekkel egy külön elemtartót forrasztok. Így a dobozon belül oda tudom elhelyezni és rögzíteni, ahol kényelmesen elfér. A végén a két kivezetett szálat röviden összeérintem, ez fogja majd a kapcsoló működését szimulálni, és a rendszer szépen működésbe lép. Sajnos a beépítési folyamatot nem rögzítettem, mert kicsit időszűkében voltam, és a következő ügyfél már várt rám. De higgyétek el, tökéletesen működött. Írjátok meg kommentbe, hogy ti hogy oldottátok volna meg, és ha tetszett a videó, iratkozzatok fel! Még több villanyos tippért.